Sziasztok! Üdvözlök újra mindenkit a Factorio Megabase sorozat következő epizódjában. Az előző részben volt egy kis probléma a vasúthálózattal, igazándiból nem is magával a hálózattal, hanem azzal, hogy túlságosan sok vasúti kocsi, vagyis szerelvény volt rajta. Ennek egy részét mostanra sikerült orvosolni, vagyis hát igazándiból nagyjából lefeleztem őket, tehát újraindítottam őket, visszamentek a helyükre, kivéve még a vasnak a vasúti szerelvényeit, azokat még majd egy kicsit le kell állítgatni, meg felezni őket. Jelenleg a legtöbb az áll, és addig így is marad, amíg nem indul be majd az áramkör gyártó részleg. A legtöbb vasúti kocsi egyébként, vagy szerelvény az már egyébként bent áll a depóban, és arra várnak, hogy kirakodjanak. Most egy fog menni, tehát eddig ugye dupla párban mentek, és összességében most egyelőre itt fognak addig rostokolni, amíg ki nem tudnak pakolni. Kivéve a vas az még, azok, ha minden igaz, akkor ők mennek, de nem tudnak ugye kipakolni, majd ha beindul a gyár, akkor már ki fognak tudni, és akkor ezek is be fognak itt, tehát ők visszamennek a helyükre, vagy hogyha ezek kipakoltak, akkor törlésre kerülnek, és csak ez az egy fog járni. A túloldalon is a kőnél és a réznél is ugyanez lesz, tehát ott is egy-egy darab lesz majd, ami fog járni állomásonként, és ott is már elkezdődött ugye a gyárnak a megépítése. Most jelenleg a processzorgyár, vagy hát a zöld áramkörgyár került itt kialakításra. Ugye ez egy ilyen 3x3 csánkkal rendelkező gyárrészleg, és gyakorlatilag itt végig lett rakva. Ez egy nagyon egyszerű recept blueprint. Itt végig raktam a 3 csánkon keresztül, 3x3, tehát gyakorlatilag nem tudom, hogy mi fog történni, mert rengeteg gyártóegység van, és ugye itt lefele is megvannak, tehát összességében egyelőre van 720 összeszerelő gép, amik nincsenek még fölturbózva. Meglátjuk, hogy mennyire fogja bírni a rendszer, és ugye a főgerincről, tehát ugye ahol megy a main busz, ugye oda már a vas lemezek és a rézlemezek be vannak pörgetve, onnan leszedjük az anyagot, ugye itt különböző megoldásokkal, a különböző szálakról, ugye gyakorlatilag vaslemezből 8 futószalag van, ami hozza befele majd az anyagot, és rézlemezből is ugyanúgy ide át lett pakolva. És hát igazándiból nincs más hátra, mint előre, be kell táplálnunk az anyagot, és akkor meglátjuk, hogy mekkora lesz a gyártás. Jelenleg a felső részen áll szinte minden, tehát egy-két dolog van, ami működik, de alapvetően nem gyártunk vagy termelünk semmit. Ez egyébként érdekes is, mert nem is tudom, hogy miért áll ott minden, de úgy látszik, hogy tele vannak a szalagok, meg a pufferek is, meg minden. Úgyhogy a lényeg az az, hogy itt elindítjuk, és akkor nem tudom pontosan, hogy mennyit fog ez gyártani, ugye itt az egész végig, tehát ez a 3x3 ezzel fog foglalatoskodni, és a következőre pedig úgy terveztem, hogy majd berakjuk a maradékot, tehát ugye van még a nyomtatott áramkör, ugye a piros, ugye most a kis elektromos fogjuk gyártani, az a zöld, utána az a piros, és utána a feldolgozó egység, de itt már bonyolódik, mert a piroshoz elég, vagyis hát ahhoz sem elég, mert ugye kell a műanyag rúd, tehát akkor már kelleni fognak a különböző feldolgozó egységek, ugye itt a vegyi üzem és az olajfinomítás, tehát nem fog anélkül menni a piros gyártás, meg a kék sem, mert kénsav fog kelleni és műanyag rúd. Tehát igazándiból ezt a túloldalt itt meg kell majd úgy csinálni, hogy innen az olajat akkor el kell hozni ide, és itt ugye fel kell dolgozni, majd kell kénsav, meg az összes olyan többi, amit ezek gyártanak, és csak utána lehet majd a piros processzorokat ebből legyártani, úgyhogy ez egy kicsit már bonyolultabb dolog lesz. De egyelőre indítsuk el akkor ezeket, és nézzük meg, hogy mennyi lesz az a gyártás, amit itt sikerül összehozni. Ugye itt az összesre rá kell vezetni az anyagot, a vasat és a rezet, és ez az utolsó. Nézzük meg ennél, tehát szépen elindul a kis szalagocska, és már el is kezdik egyébként gyártani, fantasztikusan jól néz ki, hogy megy egyébként, nem biztos, hogy a végéig futja, tehát a végéig el fog érni ez. Tehát a vas az igen, hát a részből már nem is, tehát
Egyébként telítődni fog a szallagrendszer, de nézzük meg, hogy most egyelőre 3500, 600, 700, 800 megy fölfele, már 4000-nél tart, tehát a réz az biztos, hogy nem elegendő. Itt az elején szépen gyártanak, és hát igazándiból még a másodikhoz sem jutnak el, de egyébként el fog jutni, mert ugye ha tele lesz a szalag, akkor egyébként 7300, 400, egyébként a részkábel az megállt 25-26 ezernél, 8600, 8700, hát egyelőre nem igazán, ennél tovább nem nagyon jut, tehát még az a második csánknak úgy hát talán. De egyébként érdekes, mert itt már ugye telítődött, és akkor ugye most itt az összes többi. Egyébként nem probléma az, hogyha nem az egész tudja egészében gyártani, tehát az egész gyáregység, megmondom, hogy miért, mert tehát ez nagyjából most olyan 7005 szerintem az volt a max, amit úgy tudod gyártani, ugye ott az elsők már nem mennek. Azért nem probléma, hogyha nem végig működik az egész, mert itt a szalagon úgyis elfér. Tehát ez felhasználva lesz folyamatosan, és ahogy majd egyre több anyag kerül felhasználásra, ez itt úgyis terül lesz a szalag, meg fog egy idő után állni, és például itt most a vasnál már el is mentek ugye a vonatok, és gyakorlatilag azok már ugye új szállítmányt fognak hozni. Érdekes, hogy ott fullon megy a vas itt is végigér, tehát ugye gyakorlatilag itt van a vége ennek a gyártó sornak, és ezek még csak most kapnak anyagot, és most kezdenek el ugye beindulni, és hát természetesen már az a 7000 az visszaesett 4000-re. És egyelőre, mivel nem túl nagy még a main busz, ezt majd itt lejjebb kell hozni az egészet, tehát itt csatlakozik be ugye a visszatöltő szalag a kész zöld áramkörökkel, tehát itt tele van, fúra töltöttük, és gyakorlatilag érdekes, mert ez az oldal mintha nem is kapott volna rezet, igen, még csak most ér el ide a rész gyakorlatilag, úgyhogy ez itt az egyik leggyengébb láncszem, mondhatjuk úgy, és ide jut a legkevesebb réz, pedig az innen van áthozva, mégpedig erről a szalagról, tehát van bőven, amit kaphat. Úgyhogy, és ha minden igaz, akkor itt a réznek is egy picit lejjebb kellett volna fogynia, és majd ezek is felszabadulnak, és el lehet, ugye azért nem lehet őket innen most még felszedni, mert hát tele vannak a rézzel, nem tudom ezeket hova rakni, vagy itt nagyon le kéne ládázni az egészet, de hát én szerintem itt a kitöltőállomás is ilyen csurig fullig van, tehát igazándiból ezek addig nem fognak innen elmenni, amíg ki nem tudják azt a rezet magukból pakolni, úgyhogy ez még egy darabig menni fog. Na itt talán ez mintha már. Tehát ez már itt üres részben, ez pedig egészben, ebben semmi nincsen, tehát ez a 4-es állomás, tehát a 4-es kitöltő állomás, őt már például fölvehetem. Mert ebben már nincsen réz. És a 4-esét kitart a 4-es állomásra. Ő hova tart? Ő a 2-eshez tartozik. Ő tart a 4-eshez, de nem tud a 2-estől elmenni. Őt igazándiból elindíthatjuk, mert ő lesz az egyedüli, aki a 4-esen fog mozogni. Tehát ő már mehet. De sajnos ugye a többi az itt áll neki útban, és addig őt nem is lehet. Egyébként itt írja, hogy a 16 000 rézlemez van benne, úgyhogy ez elég sok. És ehhez ami most beindult a gyártás, nem volt elegendő ahhoz, hogy ez itt kiürüljön sajnos. Úgyhogy viszont a részből 2, vagyis a vasból is 2 elment, azt mindjárt akkor megoldjuk. Ugye itt a vaslemezeknél is hasonló probléma volt, hogy itt kicsi is volt a távolság, és túlságosan sok volt az a vasúti szerelvény mennyiség, ami itt volt, nem kellett ennyi.
És akkor ugye itt van, hát ez is még nem ürült itt teljesen, ugye itt ez teljesen üres, igen. Jó. Na, tehát akkor ugye az 1-es és a 2-esből ő az 1-es, igen, ő a 2-es. Jó, őket kivehetjük a rendszerből, mert ők üresek, és akkor a 1-eshez, 2-eshez tartozót pedig újraindítjuk, és akkor ők már menni fognak. Hát a 3-as, 4-esét még meg kell várni, amíg majd kiürülnek. Ott egy picit egyébként, ha tovább építjük a szalagot, akkor ott lehet, hogy annyi felszabadul megint, hogy elegendő mennyiség lesz ahhoz, hogy tovább ürüljenek a szalagok, meg a rendszer, és akkor a dolgok jók lesznek. Na igen, tehát akkor ő megy a lecsóba. Így van, és ő is megy a lecsóba. Ő volt a 2-esé. Jó, igazándiból azt kirakjuk, mert eléggé tele vagyunk. Jó, és akkor ugye ő kicsoda? Ő az 1-es. Ő mehet, ha tud. Ő az 1-es. Ő a 2-es. Ő is mehet, ha tud. Szerintem a 2-es az el tud menni, igen. Ő itt hanyas egyébként. Ő a 3-as. Szépen megfordult, és el tudott menni a 2-es is. Nagyon jó, ügyes voltál. Jó, hát igazándiból őket most egyelőre nem küldöm el innen, mert alapvetően nem fognak tudni úgyse oda besorolni, és még nem töltött ki a 3-as, 4-es, amint kitölt a 3-as, 4-es. És egyébként szépen látszik is, ugye, hogy ő ott szépen elmegy. Itt ugye ez most lett hozzáépítve ez a plusz, tehát itt tudnak bejönni, ott meg kimenni. Igen, ő innen jön fölülről, és akkor ő ott beáll az 1-esre, és elkezdi magát kitölteni. Jó, ők automatikusan meg fognak állni, mert az ott már tele lesz, és igazándiból nem is kell vele foglalkozni. És akkor megyünk le, megnézzük, hogy meddig jutottak a áramkörgyártók. Ugye hát azért itt eltelt egy pár perc, 7000-et gyártanak, na most már minden fullon van, nagyon jó. Tehát én szerintem ez egy olyan 7500, tehát maximálisan 7500 áramkör tud percenként. Szerintem az viszonylag jó lesz. És ugye, hogyha megnézzük, akkor a bekötés az mindenhol jó volt, néha előfordulnak problémák, de ugye ezen a 3 szálon fognak ide befutni, így van. És van itt egy ilyen nagyon durva elosztó, ez egy 3-tól vagy 3-ból 8 felé elosztó. Így tűnt a legoptimálisabbnak elosztani, és akkor itt már ugye lefele ez itt tökéletesen fog tudni menni. Igazándiból itt eltüntethetünk egy pár sornyi dolgot, ami nem ide tartozik, és én el szoktam itt az órokat is tüntetni, hogy ne legyenek útban, sőt igazándiból lehet, hogy 3-at is, mert az a legegyszerűbb, hogyha így, igen, és akkor ugye jön nekünk itt az utunk, így, ezt ide megépítjük, 1-et, 2-t, 3-at. Remélhetőleg lesz elegendő mennyiségű építőanyag. A grid már elvileg nem kell. Nem vagyok benne biztos, hogy elegendő lesz, de meglátjuk. Szépen gyorsan építkeznek, de elegendő lett, jó. És akkor ugye van itt nekünk olyanunk, hogy a 4x1-es chunk, így van. És akkor mehet tovább. Így szépen megy lefele. És akkor újra beindul a gyártás. Azért ez így... nem tudom pontosan, hogy hány darab fér el rajta, de most ahogy itt szépen megy lefele, azért az biztos, hogy egy pár száz darabot, vagy 1-2 ezret is akár pluszban hozzá tud gyártani, és ugye itt látszik is, ahogy gyönyörűen osztja el fele, készülnek a
áramkörök, és szerintem egyébként meg is állt kb, mert maximum itt a vége még az, ami gyárthat egy keveset. Sajnos így le kell fogyasztani, ugye, tehát hogyha saját kútfőből próbálunk gyárat építeni, és a saját ötleteink alapján, tehát nem egy az egyben lemásolunk egy másik gyárat, egy működőképeset, akkor lehetnek ilyen problémák, hogy hát sajnos vannak, ahol így a üvegnek a nyaka a legkisebb keresztmetszetnél problémáink lesznek, és egyébként nem tudom, hogy tehát azokkal az még ott nem ürült ki annyira, hogy elmenjen, mert gyakorlatilag majdnem teljesen fullon van, és sajnos a réznél is még nem ürült annyi réz, ugye itt az a réz 4-es az el lett küldve szerintem. Őt el lehet vajon küldeni? Ő mintha üres lenne. De nem, őt nem lehet. Ja, az le lett, igen, az le lett, ő már föl lett szedve. Ő sem tud menni. Még nem üres. Ő sem üres. Igen, tehát ott még várni kell. A köves rendszernél ő pedig szeretne kimenni. De nem, ő is oda akar menni. Tehát a követ meg majd akkor fogjuk tudni ott lepucolni, hogyha meg lesz az a része is építve. Ezt visszarakjuk ide, hogy ne foglaljon nálunk helyet. Jó, ez pedig oda, oké. Hát igazándiból ez a része most már akkor megvan, és ugye, de egyébként megnézhetjük itt, tehát hát itt nem tudom, hogy 10 percen belül 9000, most itt ugye megy a mindenféle számolgatás, de azt én olyan 7500-ra tenném, hogy nagyjából annyit kellett, vagy annyit tudott gyártani 7500 körül ezt a zöld processzort, és értelemszerűen ugye itt akkor rengeteg munkánk lesz még lefele, mert tovább kell vinni ugye a betonozást, tovább kell vinni az építkezést, meg ugye a szallagokat, meg gyakorlatilag mindent itt közben szépen pucoljuk lefele. Ezeket is itt eltüntetjük. Úgyhogy lesz bőven munka, és tehát a legfontosabb az majd hát nem tudom, remélhetőleg van nálam elég robbanóanyag, azt is kell gyártani majd. Ugye elég sokat kell még bontogatni. Meg hát van ott még alattunk, van nálunk föld. Hát nem túl sok. Adunk egy kicsit munkát a drónoknak, töltsék föl, de az a baj, hogy ide nagyon sok föld fog kelleni, tehát ez nem igazán elegendő ide, hogy végig feltöltsük. Ugye itt a vizes részekkel, kb. El is fogyott, a vizes részekkel is probléma van, mert fel kell tölteni őket ugye ez itt mind víz gyakorlatilag, és nem csak itt, mert még itt is vannak, tehát rengeteg helyen vannak olyan területek, amiket földdel föl kell tölteni. Úgyhogy az még egy rengeteg meló lesz majd. Egyébként a fenti bázison közben ezek készülnek, tehát most éppen de fölmegyünk, és akkor szerzünk be alapanyagot. Meg a vasútnak is van már különböző részleg, ahol, vagyis hát külön ládák, amikben a nem használt vasutakat fölrakom. Egyébként azok nagyon jók lesznek arra, hogy majd amikor például olajat szállítunk, akkor oda mozdonyokat föl fogom használni. Úgyhogy azzal nem lesz probléma. És hát azért egyre csak növekszik ez a megabase. Ugye most már van gyártó részleg is, tehát összességében azért itt meg lehet nézni, hogy ha jól emlékszem, akkor talán itt az első részért lelőhely mellett az a pici rész az, ami fönt gyártotta a zöld áramkört, most pedig itt ugye, hogy mennyi fogja gyártani, tehát lényegesen sokkal több, és igazándiból a zöld az mindenhez is kell, tehát abból gyakorlatilag sosem elég, mert szinte minden olyan dologhoz, ami már komolyabb, ahhoz zöld vagy piros, esetleg kék áramkör fog kelleni.
úgyhogy mindenképpen rengeteg fog belőle kelleni a gyártáshoz. És akkor gyere megnézzük, mert van itt egy... Most ugye mindennek ilyen pici részlege van, ahol gyártódnak ezek a dolgok, és ha jól emlékszem, akkor igen, itt földet gyártok, és ebből is van egyébként rengeteg, tehát nagy a puffer, úgyhogy azt ott majd feltöltjük, hát és akkor ugye a többi az pedig majd a betonozás lesz, mert ott kell még ugye szallag, kell még a sárga, a fekete csíkosból van bőven, úgyhogy menni fog ezerrel majd még valami kis fejlesztést mondjuk a, nem tudom, lézereknek hát az mondjuk nem kicsi, 1400-ért. A tüzelési sebesség, ez például mehet, ez egy kis 35-ös fejlesztés, az pikpak, legyünk ennyivel is előrébb. Nagyon jó, hát ebből is még van bőven, úgyhogy még lehet fejleszgetni. Na viszont, hát egyelőre akkor beindítottuk ugye ezt a részleget, és hát most egy komolyabb átalakításra lenne szükség, mert ugye a vasúthálózatot még mindig teljes egészében be kéne fejezni, ahhoz itt ugye a gyártásnak még jobban be kellene indulnia. Ezen az oldalon már csak a vaslemeznél van egy-két plusz szerelvény, amit kukázni kell, viszont itt a réznél itt mindenképpen van még nagyon sok, úgyhogy meg a kőnél is, és még az sem indult be. De a legfontosabb az, hogy ki kell építeni ide az olajkutakat, és át kell hozni majd az olajat, ugye erre az oldalra, és gyártani kell rengeteg ugye olajfinomítót majd, és rengeteg vegyi üzemet, hogy elő lehessen ugye állítani a műanyagot, a ként, és hát megmondom őszintén, hogy ugye kénsavra is szükség lesz, mert jelenleg a túloldalon be kellene fejezni a nyomtatott áramkör gyártást, és ugye ahhoz kell műanyag rúd, úgyhogy ehhez pedig kénsav. Nem lesz egyszerű, de rajta vagyunk a témán, és folyamatosan épülés, szépülés növekszik a gyár, úgyhogy egyre több minden fog már működni. Hát igazándiból ennyi lett volna most ez a kis faktórió videó. Azért most már csak zöld áramkört tudunk gyártani, aminek nagyon örülök, úgyhogy ennyivel is előrébb vagyunk. És hát legközelebb pedig innen fogjuk folytatni. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, legközelebb innen folytatjuk. Én Karesz voltam, addig is szevasztok!